szakemberek. Napjainkban a víz nagyon fontos az egész világon. Mi is eljöhettünk ide, hogy megnézzük azt a rendszert, ami tisztítja a vizet. Ez egy nagyon új technológia, még nagyon kevés van a világon. Megkóstolhattuk a tisztított vizet, és nagyon jó íze volt. A többi országban más íze van a víznek. Sok ötletet kaptunk itt most, mondta az iraki hallgató. A Miskolcon használt technológia a legmodernebb most a világon. Vegyszer nélkül tisztítja a vizet. A környékbeli források is biztosítják a vízellátást a városban. Ezekről is hallhattak a fiatalok. A Miskolc Egyetem és a vízmű közötti kapcsolat nagyon régi. Én is itt végeztem egykoron hidrogeológusként az egyetemen. Ennek kapcsán akármikor alkalmazódik arra, hogy idehozunk diákokat, mi ezzel mindig élünk. Az egyetemi kirándulások során a Miskolci vízmű egy kiemelt helyszín, a 8 forrásunk, amit üzemeltetünk, ezek mind külön látványosságok a maguk módján. Az egyetem és a mi víz közötti kapcsolatot tovább erősíti az is, hogy a friss diplomás hidrogeológus hallgatók nagy százalékban végül a mi víznél állnak munkába. Szombaton már a 21. vízvilágnapi nemzetközi úszóversenyt rendezik meg Miskolcon. A komoly tradíciókkal rendelkező eseményre eddig 400 sportoló adta le nevezését. A szervezők 54 versenyszámot terveznek. A Kemény Dénes úszodában a hétvégén nem csak a nyereményért, de a víz védelméért is úsznak. Idén 21. alkalommal rendezzük meg a vízvilágnapi úszóversenyt, mondta Deák Bárdos Mihály, a Miskolcvárosi Sportiskola szakmai vezetője. A verseny története a Diósgyőri úszodában kezdődött. 2 évvel később már a szomszédos országokból is érkeztek versenyzők. 2013-ban a rekordszámú nevezés miatt már 2 napos erőpróbává bővült a rendezvény. Az utóbbi 4 évben a Magyar Úszó Szövetség nem csak erkölcsileg, anyagiakkal is támogatja versenyünket, és nem egyszer adott hangot a kettős célt szolgáló, magyarán a vízvédelmet és a úszósportot szolgáló célt, mint erényét ennek a rendezvénynek. A 21. nemzetközi úszóversenyen a hazai indulók mellett Kassa és Marosvásárhely úszói is képviseltetik magukat a hétvégén a Kemény Dénes úszodában. A rendezvényt a Sportiskola és a Hidrológiai Társaság borsodi szervezete mellett a Miskolci Önkormányzat és a Megyei Úszószövetség is támogatja. Kb. 400 versenyző nevezése érkezett be idáig, ami közel 1400 rajtot fog jelenteni. 54 versenyszámot fogunk indítani, ebből 51 egyéni és 3 váltó. A 21. vízvilágnapi úszóversenyen szinte minden korosztály képviselteti magát. Szabó László létesítményvezető most hétvégére nem úszni, hanem szurkolni hívja a nagy közönséget. A hétvégén nem csak a jó időeredményekért, de a víz védelméért is úsznak a vízvilágnapi verseny résztvevői. Szombaton elrajtol az MB2-es nagypályás női labdarúgó bajnokság. A tabellát vezető DVTK Monor ellen kezdi meg a tavaszi szezont. A sikeres edzőtáboron áteső, új játékosokat szerződtető miskolci pirosfehérek célja egyértelmű, a szezon végén feljutni az első osztályba. Komoly tervekkel vág neki a tavaszi szezonnak a DVTK női labdarúgó csapata. A Fóri Sándor irányításával dolgozó piros-fehérek bár hazai pályán szerepelnek, de rögtön egy riválissal kezdenek, ellenfelük a 3. helyen álló Monor csapata lesz. A DVTK eddigi szereplése azonban bizakodásra adhat okot. A tabellát 5 pont előnnyel vezető Diósgyőr az eddig lejátszott mérkőzéseken brutális ellenfél volt. 75 rúgott és mindösszesen 4 kapott gól a csapat mérlege. Egy hosszú, kemény felkészülésen vagyunk túl, de egy nagyon jó felkészülésen, nagyon jó hangulatú edzések voltak, és szerintem mindenki úgy gondolja, hogy az első meccset is meg fogjuk nyerni. A csapat középpályása szerint nem csak a felkészülés, hanem az igazolások is jól sikerültek. 2 magyar játékos és 3 idegen légiós érkezett a keretbe. Én úgy gondolom, hogy talán még erősebbek is vagyunk, mint az ősz folyamán. Nagyon várjuk a tavaszi fordulókat, nagyon bizakodóak vagyunk. Szeretnénk megismételni ugyanazt a jó teljesítményt a
tavasz folyamán, mint ahogy sikerült az ősszel. Ehhez pedig minden a csapat rendelkezésére áll. A vezetőedző kihangsúlyozta, hogy köszönet illeti a tulajdonost, kinek külön engedélyével sikerült légiósokkal megerősíteni a keretet, és a nagyon hasznos szegedi edzőtábor költségeit is ő állta. Tavasszal egy új bajnokságot indítok a lányok számára, tehát ezt a 11 mérkőzésből szeretnék annyi pontot szerezni, hogy tavasszal is bajnoknak mondhatjuk magunkat, és így tulajdonképpen sikerül kivívnunk az NB1-be jutást. A csapat 16 mezőnyjátékossal és 2 kapussal vág neki a tavaszi szezonnak. A cél a szombaton 15 órától a DVTK edzőközpontban kezdődő Diósgyőr Monor MB2-es nagypályás női labdarúgó mérkőzésen a sikeres szezonkezdés. Tengerre fel, újra megrendezik a régió legnagyobb idegenforgalmi kiállítását Miskolcon. Járvány az oltás ellenesség miatt. Az újszülöttek vannak a legnagyobb veszélyben. Vízvilágnapja, nemzetközi úszóversenyt rendeznek a hétvégén Miskolcon. Éjszaka egy hideg front éri el hazánkat, amely napközben átvonul felettünk, felhős, de továbbra is enyhe idő várható. A részletekről a híradó után az időjárás jelentésben hallhatnak. A Miskolc ma holnap is jelentkezik, a szokott időben, a minap.hu-n pedig folyamatosan frissülnek híreink, és itt riportjainkat is újra nézhetik. A híradót készítő kollégák nevében is köszönöm figyelmüket. Uraim, ne felejtsék a virágot a hölgyeknek a Nemzetközi Nőnapon, tekintsék őket partnernek, vonják be őket a döntésekbe. További szép estét, jó tévézést kívánok, viszontlátásra!